Sziasztok! Én Villány András vagyok, és ebben a videóban szeretném bemutatni azt a Harley Davidson Dyna Street Bob típusú motorkerékpárt. Tartsatok velem! Ez a motor a bobberek kategóriájába tartozik. Mit is jelent az, hogy bobber? A bobber az egy olyan motor, ami jellemzően minden felesleges kacattól meg van szabadítva, alapvetően sportos, egyszemélyes motor. Klasszikus bobbereknek egyébként rövidre van vágva az első, illetve a hátsó sárvédője is, és nagyon gyakran egyébként például első sárvédő nincs is ezeken a motorokon. A bobber az tényleg egy ilyen nagyon lecsupaszított rock motor. Ehhez a stílushoz nagyon közel vannak a chopperek, azonban azért pár apró különbség van a két kategória között, míg a choppernél az első kerék az mindig nagyobb, mint a hátsó, illetve az első villa az jellemzően ki van döntve, és a choppernél azért szinte mindig magas kormány van, míg a bobbereknél gyakran T-kormány, tehát ilyen alacsony kormánnyal vannak szerelve. Pár gondolat magáról a Dyna típusról. Maga a Dyna sorozat az igazából 1991-ben jött létre, azonban a Harley Davidson motorkerékpároknak ez a sorozata már az 1970-es évekre vezethető vissza. A háborúból visszatérő katonák motorépítési szokásaira jellemző volt, hogy a nagyobb túramotorokat társították a kisebb sportos motorokkal, és ezáltal hoztak létre igazából előnyös tulajdonságú motorokat. 1971-ben a gyár erre a trendre reagált, és ebben az évben a FX Superglide motor jött létre. Az FX Superglide-ot 1982-ben az FXR Superglide 2 követte. Ebben a motorban jelent meg először 5 sebességes váltó. Elérkezünk 1991-hez, amikor megjelenik az első hivatalos Dyna modell, az FXDB Sturgis. Ebben a vázban, egyébként ebben az FXD vázban már az Evo blokk kerül elhelyezésre. Ugorjunk megint egy nagyot az időbe. 2006-ban megjelenik az új Dyna modell. Két motorral mutatkozik be ez a fejlesztés. Az egyik a itt bemutatásra kerülő Street Bob, a másik pedig a 35 éves Anniversary Superglide modell. Pár gondolat erről a konkrét motorról. Ez egy 2006-os évjáratú FXDB Dyna. Ezen nem minden teljesen gyári, apró módosítások lettek rajta végezve. Például az első kerék az 21 colosra lett cserélve a gyári 19-es helyett. Ezen nem gyári kipufogó van, ez egy Kern halkíthatós dob, kapott egy kicsit magasabb kormányt, akkor a gyári felesleges dolgok erről is egyébként leszerelésre kerültek, például kisebb hátsó lámpa, vagy említhetném a direkt levegőszűrőt, amin a optikán túl egyébként a hanghatásba is jelentkezik, tehát sokkal jobban lehet hallani a szívó hangot. Ez a motor méretben a kisebb Sportster, és a kevésbé mozgékony Softail között helyezkedik el. Itt látjátok a kezelőszerveket, klasszikus Harley kezelőszervek vannak, ugye egyik jellegzetessége, hogy az index mindegyik oldalon van. Ugye itt van a motornak a műszerfala, ugye ez a legegyszerűbb Dyna, ezen csak kilométer-óra csoport van. A nagyobb felszereltségű Dynákba itt helyezkedik el a fordulatszámmérő. Illetve ebben már digitális kijelzőt láthattok. Itt alapvetően a összes kilométert, a napi kilométert, illetve a szervizig hátralevő kilométereket lehet megnézni, és középen van egy ilyen kijelző, ahol különböző piktogramok jelzik a dolgokat, mint például az üres, olajnyomás, reflektor, stb. Illetve még
van egy üzemanyag szint kijelző, a másik az pedig a üzemanyag betöltő nyílás, amit ennyire egyszerű levenni, nincs is rajta zár, de teljesen könnyű a használata így. Ebben a 2006-os motorban a Twincam 88 köbincses, azaz 1450 köbcentis blokkja foglal helyet. Egyébként 2007-től 2013-ig már a 96 köbincses, azaz 1584 köbcentiméterrel szerelték ezeket a motorokat. Nagyon sok olyan sztereotípiát lehet hallani, hogy a Harley-Davidsonok fenntartása drága. Én ezt az elmúlt 11 év tapasztalat alapján nem tudom megerősíteni. Alapvetően azt lehet elmondani, hogy így a fogyóeszközök, mint például fékbetét, ezek ugyanolyan árban vannak, mint az összes többi japán motoroknál, vagy akár az olajok cseréje se kerül többe, mint a többi motornál. Egyébként nagyon sok, itthon is nagyon sok Harley-Davidsonra specializálódott szerviz van. A motorfogyasztás egyébként meglepően jó. Hát volt olyan, amikor szinte hihetetlen, de 4 litert fogyasztott 100 km alatt. A legtöbb se volt egyébként több 7 liternél. Köszönhető ez egyébként annak, hogy a motor az injektoros, jellemzően a karburátoros társai azért ilyen 1-1,5 literrel többet fogyasztanak. Lábtartót azt több helyre fel lehet fogatni. Ugye az egyik, amikor ilyen előre tolt lábtartó, tehát elő van, ez jellemzően magasabb embereknek, illetve a klasszikus chopper formához illeszkedik. Másik, amikor pedig ugye közelebb van az üléshez. Nekem ez jött be jobban, egyébként próbálkoztam előre tolt lábtartóval is, de azt kell, hogy mondjam, hogy így sokkal jobban érzem a motort. Ezzel az üléssel ugye mondtam, hogy ebben van szivacs, teljesen kényelmes, tehát hosszú távú túrán is jól tudok vele haladni. Amit ilyenkor egy túra alkalmával nekem óriási segítség szokott lenni, hogy ide az első kormányra jellemzően vagy a sátrat, vagy a hálózsákot felszerelve, a szélvédettsége az nagy mértékben emelhető a motornak. Én egyébként az elmúlt években nagyon sokféle gumit kipróbáltam a motoron, és nekem elől ezek a Tour Enduro gumik váltak be. Most is egy ilyen Tour Enduro gumi van a motoron, elől 21-es méretben nagyon nagy választék van ezekből, hátul pedig szintén nem klasszikus cruiserekre tervezett gumit használok, hanem egy ilyen régebbi tervezésű sporttúra gumi vált be. Igaz, hogy ezeket nekem így körülbelül szezononként kell cserélni, ilyen 8-10 ezer kilométert bírnak, de a tapadásuk az főleg nedves aszfalton szerintem nagyságrendekkel jobb, mint a sokkal tartósabb cruiser abroncsoké. Ez a 2006-os Dyna egyébként egy átmenet, mert hogy ebbe ugye 2006-ban jelent meg az új alváz, ebben még az 1450 köbcentis blokk van, de már 6 sebességes váltó, és mivel ez egy átmenet, azért ennek van típushibája. Az egyik ilyen típushiba az a generátor meghibásodása. Ez először ilyen kb. 30 000 kilométernél jelentkezett, ez egy mechanikai problémából adódik. És hogy mit szeretek ebbe a motorba? Hát azt, hogy ez a motor, ez az, aminek látszik egy igazi rock and roll motor, amivel lehet csapatban motorozni, lehet túrázni, lehet vele vadul menni, lehet vele finoman menni, és egyébként tényleg meglepően sportosan is lehet vele közlekedni. Nyilván vannak korlátai, ez például a hamar leérő lábtartó az egyik, de egyébként elég nagy meglepetéseket lehet vele okozni, mert tényleg mind a futómű, mind a motornak a teljesítménye azért nem rossz, tehát nyilván azért lehetne több lóerő, de azt gondolom, hogy ez a nyomaték azért sok mindenre elég.
Amit még nagyon szeretek ebbe a motorba, hogy ezzel minden az, aminek látszik, tehát ez tényleg egy ilyen klasszikus motor, és hogy hát nyilván a hangja, meg azt a fajta rezgés, azt a fajta feelinget azért nem adja vissza más motor, mint amit ez visszaad.